Répa mese Élt régen egy öreg apó. Folyton vetett aratott. Saját maga termelte meg a betevő falatot. Egyszer apó répán kívül, más egyebet nem vetett. Lesz majd elég répánk télre. Már előre nevetett. Úgy megnőtt az egyik répa, lehagyta az öreget kihúzom és hazaviszem, amíg anyó tereget. Neki? Neki veselkedett? Á, a répa nem moccant. Hely, csak volnék fiatalabb. Nem sikerül, de bosszant. Mama, gyere, húzzuk ketten, javasolta apóka. Aj, erősebb a répa nálunk, Hogy csípné meg a csóka. Pannika az unokájuk Egy pokrócon szonyókált. Ő is beállt, Ám hiába ráncigálták anyókát. Megpróbálták négyen húzni Apó anyó Pannika, S Panni hosszú szoknyájába Kapaszkodott kutyussa. Mind hiába erőlködtek, beletört a bicskájuk. Szerencsére arra sétált, cirmos cica a macskájuk. Megfogta a kutyus farkát, anyó tarka cicája. Megkérték, hogy ne sajnálja, jó erősen cibálja. Boldog volt a cirmos cica, a farkát rángathatta. De a répa meg sem mozdult, pedig apó rángatta. Hé, te egér, gyere gyorsan! Kéne egy kis segítség! Jött az egér, attól fél csak, ebédnek ne tekintsék! Kifordult a répa végre, újjongott a társaság. Alig várták mind a hányan, hogy a répát láthassák. Mind ráestek egérkére, mivel ő volt leghátul, csöplábára úgy ráléptek, hogy azt hitte, megsántul. Apó, anyó, a, azóta is hasogott. Mindenkinek jutott répa, megtömték a hasukat.